Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő 48 óra mit tartogat számunkra. Ismét 2 csoport van, az 1-es csoport és a 2-es csoport. Lássuk, hogy mi az, amit a lapok mutatnak nekünk azoknak, akik az 1-es csoportot választják. Mit mutatnak a lapok az 1-es csoportot választók számára, lássuk. Hát elég érdekes lapok jöttek ki. Itt most úgy látszik, mert először kijött a munkalapja a korongok hármasával, aztán a kelyhekásza, a kardok négyesével a fegyverszünet lapja, a kardok királynője és a kardok lovagja. Hát 3 kardlap van, tehát azt jelenti, itt megint valami gondolati történésekre lehet számítani. Ugyanakkor a kelyhekászával arról is lehet szó, hogy egy olyan gondolati történés várható, ami valójában az érzelmeitekkel függ össze, és mivel a munkalapja, tehát a korongok hármasa, érmék hármasa a nyitólap, ezért leginkább azt érzem, hogy ez tényleg a munkával, az anyagiakkal függ össze most ez az üzenet, ami érkezik. Lehetséges, hogy olyan gondolatotok támad, vagy olyan bevillanás, ami a munkával kapcsolatosan ráébreszt benneteket arra, hogy mi lenne az a munka számotokra, amiben valódi kiteljesedést meg tudnátok élni. És itt a kelyhekásza érzést bele tudnátok vinni a munkátokba. Elképzelhető, hogy közületek sokan olyan szituációban vannak, hogy végeznek egy munkát azért, mert dolgozni kell. De ez valójában nem hozza számukra, vagy számotokra azt az örömöt, amit hát ti szeretnétek, vagy amivel mondjuk gyorsan telne a nap, tehát a munkának is megvan az öröme, és valószínűleg ti nem élitek át ezt nap, mint nap ezt az örömöt, mert nem olyan típusú munkát végeztek. És most azt mutatják a lapok, hogy a következő időszakban erre kínálkozik lehetőség, illetve jön valamilyen olyan impulzus az életetekbe, ami alapján mondjuk erre ráeszmélhettek, hogy de hát ti csinálhatnátok olyan munkát is, ami örömet is adna számotoknak. És most így megértenétek, hogy melyik, vagy mi az a munkaterület, ami ezt megvalósítaná az életetekben. Most a fegyverszünet lapján, a kardok négyesén akadt meg a szemem, miközben az előbb elhallgattam, mert ez azt is jelenti, hogy lehetséges, hogy például egy munka, vagy egy anyagiakhoz kapcsolódó esemény már bevillant nektek, vagy megkínáltak már vele benneteket, de valamiért ezt nem fogadtátok el, vagy nem tartottátok elég jónak. Lehet, hogy ott nem olyan jó a bér, lehet, hogy első ránézésre az nem hozná számotokra azt, amit kellene, ugyanakkor ez a fegyverszünetlap azt jelenti, hogy egy pillanatra állj meg, gondold végig mindazt, ami most érkezik, ami ezzel együtt érkezik, gondolat, benyomás,
egy másik szóbeszéd, akár még az is lehet, hogy egy ilyen lecseszés formájában. Nem kell rögtön reagálni rá, hanem állj meg, és akkor mélázz el rajta, hogy tényleg ez ami örömet jelent a számodra. Mert igenis, nekem az a véleményem és a megélésem is, hogy a munkát csak úgy érdemes csinálni, ha az örömet ad. És meg lehet találni a legtöbb munkában azt, ami örömet ad, ha viszont nem találod meg, akkor viszont az rombolja a lelket, és az emberi testet, az egészséget is, mindent. És akkor pedig ezen kell elgondolkodni itt a kardok királynőjével, feltenni a kérdést, hogy tényleg megéri a testet, lelket rombolni, csak azért, hogy azt a munkát csináld, ami nem ad örömet számodra. Szóval itt most az egyes csoportot választóknak ez a következő 2 nap legnagyobb feladata, energiája, tanulsága, kérdése, kinek mi, az, hogy ezen érdemes lenne talán elgondolkodni. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol, és minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok! Jó, akkor megnézzük a 2. csoportot választók számára, miről beszélnek a lapok. Mi az, amit a 2. csoportot választóknak jó lenne átgondolni, jó lenne tudni, Érdekes, itt pedig a botok a domináns ebben a csoportban, ugyanis kijött az uralkodónő, a kardok 6-osa, a botok lovagja, a botok 4-es és a botok 2-ese. A másik csoportban a kardok volt hasonló arányban, itt pedig a botok. Ugye a botok a tüzet, a szenvedélyt jelenti, de ezek tulajdonképpen a botok lovagjával a közepén, ebben, akik ezt a csoportot választották, számukra ez nagyon is kulcsfontosságú dolog, hogy valamibe úgy bele kellene állni, valamit csak úgy el kellene kezdeni. De az uralkodónővel kezdtük. Az uralkodónő, aki mindent is tud uralni, a minden 4 elemet harmóniába tudja hozni, minden életterületet, és bőséget és jólétet képes teremteni. Viszont van valaki ennek az uralkodónőnek az életében, aki azt mondja, hogy köszi, én ebből nem kérek, én mást választok. És megtörténhet ez akkor is, hogyha az az uralkodónő tényleg uralkodónő. Mert ez, aki hátat fordít, és új utakra evez, az lehetséges, hogy ő nincs erre még felkészülve. Hogy nem kész energia szinten, nem kész lelkileg arra, hogy ezt a sok jót befogadja. És ez nagyon furcsán hangzik, főleg párkapcsolatnál, és ez most igazából szerintem ez a csoport, ez párkapcsolatról szól érzéseim szerint. Tehát amikor először találkozunk ilyennel, hogy valaki, a párkapcsolat egyik fele nem kész megélni, befogadni egy tiszta kapcsolódásnak minden szép, pozitív hozamát, akkor ezen rácsodálkozunk. De hát, hogy lehet? Hát úgy, hogy neki egész életében másféle tapasztalásai voltak, és csak azokat ismeri. És ha valami mással találja szembe magát, arról azt gondolja, hogy akkor az hazugság, az ámítás, az becsapás,
mert ő eddig ilyennel nem találkozott, és akkor inkább hátat fordít, és elmegy, és máshová evez, mert, mert ezt a nagyon jót ő nem tudja átélni. Ehhez volna neki szüksége a fejlődésre, és ehhez segítség, hogyha át tud alakulni botok lovagjává. Bármennyire is furcsa, a fejlődésnek egyik segítő eszköze lehet, amikor a szenvedélyt valaki megéli, és bár hétköznapi szempontból nem mindig pozitívként látjuk az ilyen típusú embereket, hogy fogja magát és erőnyben részesíti a szenvedélyeit, de bizony vannak köztük olyanok, akiknek pont ez az, ami segít abban, hogy ő megélje azt, amit ő neki feladatként ebben az életben meg kell tanulnia, nevezetesen azt, hogy az életnek van szép oldala is, és neki is jár az, ami bárki másnak. Mert ugye a botok lovagját követi már a botok négyese, ami a család, a boldogság, az ünneplés lapja, és a botok kettesével zárul, ami azt jelenti, hogy lehet, hogy itt megéli ezt a boldogságot, de úgy éli meg, hogy mégsem tudja rászállni magát mondjuk egy végleges megélésre. Tehát lehetséges, hogy akik ezt a csoportot választották, a számotokra, a kapcsolatotokban történik egy ilyen nagyon szép 2 nap, amikor belovagol a botok lovagja, megtapasztaljátok a csodát, a boldog együttlétet, így a botok négyesével, de ez nem lesz tartós, még mindig várni kell arra, hogy valami, vagyis hogy ez a kapcsolat így tartossá váljon, és a botok kettesével erre utalnak a lapok, hogy a 2 nap után még a várakozás időszaka következik. De összességében akkor is azt gondolom, hogy ez egy olyan szituáció, ami nagyon-nagyon pozitív, mert az, aki egyébként hátra szeretné hagyni a számára megadatott jót, az képes átváltozni, vagy ha nem ő, mert mondjuk ő elhajózik, elevez ebből, kielvez ebből a kapcsolatból, akkor érkezhet egy másik személy, akire ugyanúgy várni kell, vagy aki ugyanúgy egy ilyen várakozós élethelyzetet teremt, de mégis azért, ezt nem nevezném szomorú pillanatnak. Ez az életnek az a időszaka, napjai, amikor, amit érdemes megtapasztalni. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, ha megnézted, ha megírod, hogy téged ez hogyan érint. Köszönöm, ha lájkolsz, ha feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!